Sziasztok! Sziasztok! Vagyunk újra egy partjátszós résszel. Igen, folytatjuk az előzőt. Igen. Kezdjük is el. Igen. Jó reggelt, Hugi. Jó reggelt. Felkeltünk Krisztit. Kriszti, ébresztő, megyünk suliba. Nem már, olyan korán van még. Hadd aludjak 5 percet. Csak 5 percet. Na jó. Addig csinálsz valami reggelit? Nem. Na, létszik Nincs el. itthon semmilyen mit csinálni. Megyek vásárolni suli után. Jó. 5 perc múlva. Kriszti, gyere! Most már tényleg fel kell kelni. Na jó. Muszáj mennem iskolába? Igen. Biztos? Igen, ma szerzünk neked új barátot, meg új barátnőt. Na jó. És mit vegyek föl? Hát, amit szeretném. De nem is muszáj valamit felvenni, én is így szoktam menni. Leszeretném nyűgözni a többieket. Hát, csak egy ruhád van, szóval szerintem azt kéne. Na jó, akkor menj ki, öltözöm. Oké. Jaj, nem ez valami szörnyen áll, inkább fölveszek valami mást. Rendben. Na, ez már sokkal jobban áll. Még fel kellene talán vennem valamit. Siess, léci, Kriszti, nem sokára megyünk. Ó, ez nem áll jól ma. Na jó, nem veszek fel semmit. Oké, mehetünk. Jó. Mivel megyünk? Gyalog. Közel van. Gyalog? Nem már, az olyan tré, miért nem megyünk kocsival? Közel van, és az anyukám elvitte a kocsit. Aha. Na jó, akkor menjünk. Hugit is el kell vinni? Igen. Csak őt oviba. Csak őt oviba. Akkor vigyük el gyors az oviba, ne gyerkésünk. Jó. Gyerünk! Olyan izgatott vagyok. Most így az első nap. Elhiszem. Nagyon lesz barátom? Lehet. Bemutatsz egy-két diáknak, hogy meg tudjak velük ismerkedni? Igen, szinte mindenkinek. Mindenkinek? Igen. Oké. Ők itt a fiúk. Hello fiúk! Hello Dág! Szia! Kuro, Dág, ugye őt ismered, és Lukasz. Szia! Szia Lukasz! Hasonlítotok. Igen. Igen. Az a kis virág is a... Egy kicsit érdekes, hogy egy fiú virágot hord a hajában. Hát, Olyan... olyan. Ott van Melody. igen. Szia Melody! Szia! Mi újság, csajok? Én Kriszti vagyok. Én Bambiella. Én meg Fleur. Szia Fleur, szia Bambiella. Nem tudjátok, melyik lesz az én szekrényem? Nem. Nem? Nem, de biztos lesz szekrényem, ugye? Igen, elvileg talán az a csillag, ha tiéd. A csillagos? Az tök jó. Szeretem a csillagot nézni éjszaka. Jó, Sajnos lovas nem volt. megyek, bemutatkozom a többieknek is. Jó. Hello! Hello. Szia. Én Kriszti vagyok. Én Cameron. Bocs. Én ugye Laura vagyok, engem ismersz. Melodinak a nővére. Igen, mi már találkoztunk, igen. Én Barbie vagyok. Szia, Szívi! Bocs, Barbie. Semmi baj. Én Dalma vagyok. Hello, Dalma! Szia. Szia! És sziasztok, én még mindig Kriszti vagyok. Szia, én Pöttyös. Én meg a másik Dalma. Dalmának vagyunk az ikertesói. Igen, látom, nagyon hasonlítotok egymásra. Igen. Csak a mintázat egy kicsit Igen. másabb. Igen. Igen, nagyon örülök. Én most nem is tudom, mikor fognak becsöngetni. 10, 9, most. Ting, ling, ling, ling. Jó van, gyerekek, mindenki menjen az osztálytermébe. Jó napot kívánok, én új diák vagyok, nem tudom melyik az osztálytermünk. Diegóval vagy? Igen, Akkor az A-ba mész. az A-ba, és merre van? A8. Mi az, hogy A8? 8A-nak több értelme 8A. lenne. Jó, és menjek Diegóval, ugye? Igen. Jó, oké. Na gyerünk, gyerekek, mindenki befelé. Megyünk már! Toridogát írunk, menjünk. Kivéve Kriszti. Hát ő most nem fog. Mert ő még nem is biztos, hogy tudja a mi anyagunkat. Majd megkérdezem. Hú, de jó, köszönöm. Lukasz, Igen? te melyik osztályba jársz? 8-al. Te is? Tök jó. Megyünk együtt? Igen. Oké, legalább nem leszek annyira egyedül.
Jó, menjetek várok. Várjál. Még egy utolsó puszi. Suli után találkozunk. Oké. Szia! Szia! Néhány óra múlva. Ting-ling-ling-ling-ling. Hú, ez egy nehéz nap volt ma. Hello! Szia, Anna, milyen volt az első nap? Jó, köszi! Nem feleltettek, ez jó, pedig mindent tanultunk már. Lukász, gyere, beszélhetünk? Persze. Mi a baj? Szerintem te beleszerettél Krisztibe. Dehogy ugyan már hova gondolsz? Pedig úgy tűnik. Igazán aranyos lánynak tűnik, de hát azért mentem beleszeretni, ugyan már, ne nevettessék ki engem. Láttam, hogy nézel rá órán. Nem is láthattad, mögöttem ülsz. Az is igaz, de a macskák mindent láttak. Na persze, ezt nem eteted meg velem. De szerintem próbálj vele beszélni. Na, mindegy, foglalkozz a saját dolgoddal. Én is megyek a saját dolgomra. Sziasztok! Cső. Szia! Mizó, egész jó volt ez a mai nap, nem gondoljátok? De nagyon jó. Mit csináltok iskola után? Vagy kimegyünk a játszóra, vagy elmegyünk fagyizni, vagy elmegyünk focizni a fiúkkal. Hát, ha véletlenül a fagyizás mellett döntötök, akkor szóljatok oda, én is mennék szívesen. Ma kedv van? Igen. Akkor fagyizunk. Szupi. Minden kedden fagyizunk, hétfőn focizunk, és van, amikor moziba is megyünk. Szóval minden napra van egy kis programunk. Nagyon jól hangzik. Akkor megyünk fagyizni? Na ne. Diegóékat hívjuk? Diego, jöttök fagyizni? Igen. Oké. Megyünk, hogy nem mennénk. Dagi, ti is jöttök? Melodival? Melodi? Van kedved? Hát, oké. Jó, akkor menjünk. Jó. Jól áll a Diego és Kriszti, nem? Bizony. Jaj. Gyere már, Diego. Jövök, nyugi, csak elestem. Ki jön velem focizni? Nincs kedvünk. Mozi. Nem, ezt már láttuk. Fagyi. Most mi már nem mentünk velük. Nem már, inkább csináljunk valami mást, valami újat, valami egyedit, valami hozzám illőt. Bajbi, hát hozzád minden illik. Sportos is vagy, fagyizni is szeretsz, játszótérre is szeretsz menni, mozizni is szeretsz, szóval... Ja, ebbe igazad van. Akkor teniszezzünk. Jó. Akkor menjünk. Mi mit csináljunk, lányok? Nekünk mennünk kell haza, megígértük anyukánknak, hogy ma sietünk. Szóval, bocs, de nekünk menni kell. Oké, sziasztok, Vármák, és szia, Petyi. Szia! Akkor mi ketten, lányok? Mi ketten? 3 vagyunk, ne haragudj. Akkor 3, bocsi. Mit csináljunk? Mozi. Na jó, mi mehetünk moziba. Én még úgyse láttam ezt a filmet. Szintén én se. De akkor menjünk, gyerünk. Ó, gyere! Gyere be hozzánk nyugodtan. Oké. Most még Diegóék úgy sincsenek itthon. Hát mi itt lakunk. Szép kis ház. Ugye? És Diego a testvéred, vagy az unokatesód vagy? Ő az unokatesom. Ja, na ez a házunk. Gyere be nyugodtan a szobámba. Jó. Ha megjönnek, sem zavarhatnak minket ott. Oké. Gyere! Wow, de szép a szobád. Köszi, én magam terveztem mindent rajta. Te is szereted a lovakat? Igen, imádom a lovakat. Én is. Te is? Én lómániás vagyok. Ez tök jó, ezt jó tudni. Lómániás? Igen. Van saját lovad is? Hát még nincs, de majd lesz. Az jó, én is nagyon szeretnék egy sajátot. Azt elhiszem. Mert akkor szabadon száguldozhatnék vele, nem kellene mindig más lóával. Igen, az nem annyira jó. Ja, ugratni tudsz már? Igen. Jó, neked én még csak most fogok megtanulni ugratni. Nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy fog menni. Te melyik lovardába jársz? Pegasusba. Én is. Te is? Tényleg? És melyik lovval szoktál lovagolni? Happy. Happyvel? Nem rossz. De én inkább tornádóval. Értem. Majd egyszer elmehetnénk együtt lovagolni. Jó. Biztosan jó lenne. Mint szép a ruhád. Ó, köszi szépen. Csak úgy fölkaptam ma valamit magamra.
Igen, valami göncöt, de örülök, hogy tetszik. Az ágyad is szép. Ó, köszi, azt nemrég kaptam most, ahogy ide jöttem. Nagyon örültem neki, hogy egy ilyen csajos ágyat sikerült. Ja, de hát hagyjuk most az ágyat, beszéljünk inkább rólad. Mit lehet rólad megtudni? Az, hogy ugyanolyan fajta vagyok, mint te. Igen, és mi az, amit szeret? Van valami hobbid? Hát szeretek focizni. Focizni. A fiúk általában szeretnek focizni. Meg Igen. ez nem annyira, talán olyannyira fiúk, szeretek kötni. Kötni? Az szuper jó. Még ilyet se hallottam egy fiú szájából, de nagyon jó. És mit szoktál kötni? Hát pulcsikat, sapkákat. Az fantasztikus lehet Igen. sajátba járni. Gondolom irigyelnek is bent, hogy nincs másnak olyanja. Hát igen. Van barátnőd? Nincs. Ez jó! Neked van fiú? Nincsen. Véget ért a legutóbbi kapcsolatom. Talán együtt. Járjunk együtt? Igen. Lehet, hogy nem is olyan rossz ötlet. Jó, járjunk. Akkor együtt megyünk minden nap iskolába? Elkísérsz? Mi is közel lakunk. Ti is közel laktok? Na, Körülbelül mellettek lakunk. körülbelül mellettünk? Igen. Az tök jó, akkor bármikor át tudsz majd ugrani. Igen. Vagy én hozzád, attól függ. Ez szuper jó. És mit szeretnél csinálni? Megtanulni kötni? Na nem, ez vicc volt. Majd egyszer megtaníthatnál kötni is, de most nem is tudom, játszhatnánk valamit, társasjátékot, vagy Oké. keresek valamit. Ez itt egy újfajta társasjáték. A kinevet a végénnek egy újabb verziója. Király, a kis hugomnak ez megvan, csak nem hagyja, hogy játszak vele. Az szuper, akkor most tudunk játszani. Aha, várjál. Mindjárt hozok valami kényelmes széket. Wow, de szép kis széked van. Ugye? Jó, így csak valamiért nem akar megállni. Miért nem akar megállni? Nem tudom. Ja, ülj bele, hát ha nem borul föl. Aha. Na várjál. Magamnak is hozok mindjárt valamit. Jó. Oké, én megülök erre. Így mégiscsak kényelmesebb lesz. Leveszem a ruhámat is, mert nagyon meleg van ide bent. Igen. Már miért elkezdenek társasozni? Tudod egyébként, hogy mi milyen fajták vagyunk? Én még nem jöttem rá. Hát, nem tudom, de ezt most... Keverékek? Nem, biztos nem vagyunk keverékek. Olyan szépek vagyunk, nem lehetünk keverékek. De most inkább játszunk. Jó. Akkor ismered a játékszabályokat? Igen. Én is. Akkor... Én ezzel a figurával leszek. Én meg... Ó, a kis polipkával. Jó. Kidob először. Majd én dobok. Köszi. Te jössz. Csi-csi-csi. Csi-csi-csi. És nyertem! Ügyes vagy. Köszi. Hát ez jó játék volt. Miközben te fogyasztál, vettem neked egy ajándékot. Várj itt egy kicsit. Ó, köszi. Tessék, egy kis plüss. Plüss. Kis pillangó plüss. Ó, pillangó plüss. Ó, köszi, nagyon aranyos vagy. A horgászóban nyertem neked. Szupi, nekem most lassan mennem kell. Jó. Ne haragudj, de megyek táncórára. Semmi baj, én meg megyek futballóra. Oké, akkor szerintem menjünk is, majd elpakolok, hogyha hazajöttem. Ha tetszett ez a videó, Lájkoljátok! és iratkozzatok fel! Sziasztok!